A karácsonyi szezon jellemzően a Black Friday, Cyber Monday utáni időszak. Tehát ez valahol ott november utolsó hetében kezdődik, és decemberben attól függ a vége, hogy tudom a logisztikai partnereimmel menedzselni a kérdést. A webshopok esetében a leginkább ez egy kiszolgáltatott pozíció, hiszen a futárszolgálatommal képesnek kell lenni időben még eljuttatni a terméket a vásárlóhoz. Ami nyilván attól is függ, hogy milyen napra esik karácsony. Egyrészt attól is függ, másrészt hogy vannak előtte a hétvégék, hány hétvége esik be ebbe az időszakba. Tehát igazából itt muszáj kinyomoznom azt az információt, hogy az én csomagszállítóm az mikor vesz még úgy föl csomagot, hogy idézőjelbe téve garantálja a karácsony előtti kézbesítést.